kell, s a hajnalót a szóval friss mosollyal ébreszti már az ifjúság. Szélvágtathat, kevéket nem zavarja fel. Haló? Na, haló? Aranka, tedd már be azt az ajtót. Hát bejön a member és tönkre megy a pára a mikrofonban. De hát megdöglök abba a gőzbe, ha rám zárod a mosókonyhát. Csukd már be! Jó reggelt, jó egészséget, több társak. Következményekben gazdag munkanapot e szép, derűs, kellemes nyári nap reggelén. 1962. augusztus 28-a van. Csupa sugárzás van, a hőmérő megfelel az ilyenkor megszokottnak. Kihirdetném, a dolgozók szórakoztatásáról a mai szombaton a tó körzetében tartandó MHS repülőnap törődik. Kérem a tömbtársakat a nagyszámú jelenlétre. A francba ezekkel a rabvallató pengékkel. És most... Beolvas egy közlemény. A KISZKB, azaz MPKB, KB... 30 év alatti fiataloknak egy versenyt írnak ki. Mi tudni ki tudja? Hajrá, fiatalok! Az első díjazottak helyezete a kiutazás és nagy gyűlés a világ aprajával. Helsinkiben, röviden a Vitel, ahol világ összes részéből demokratikus ifjúság Találkozik, énekel és hazamegy. Jenő! Szasz! Milyen lemezed van? Mary Lou. Tegnap vettem a tangón. Állati. Mennyiért? 40-ért. Ne húzd ki. Te, és milyen? Oltári. Még nem hallgattam meg. A fatarom gramofonja hazavágná rögtön. És most új beolvasás a tegnap kihúzott lottószámok. 4, 23, 28, 19... Micsoda? 56? Ez hogy lehet? Én ezt nem... Az 5. számot, kedves tömbtársak, a Népszabadság közli. Ugye milyen jó, Arankám, hogy már évek óta nem történik semmi. Ahogy mondod, apus. Például mosógépünk sincs már évek óta. Együtt sírunk, együtt nevetünk, Arankám. Nincs égszíj, de van világtalálkozó. Bár csak így maradna még minden, minimum 30 évig. Nyugodjál meg, így fog maradni. Most már biztos lehetsz benne. Megyek, Arankám. Szétnézek. Menjél, apusom. Nézzél széjjel a te kis birodalmadban. Én is visszamegyek a mosókonyhába, azt szétmaratom a tüdőmet a jó kis forró gőzzel. Simon! A vödör! Itt hagytad a vödröt! Jeget kell hozni! És 4-ért! Jön a nyugodt, jól megérdemelt hétvége. Kicsit szomorkás a hangulatom, máma. Kicsit belém szállt a boldogtalanság. Kicsit úgy érzem magam, mint a durcás kisgyerek, kinek elvették a játékát. Kovács Szaktás, miért mondtak le 200 forintot? Ez egy szemétség. Nem számolták el a túlórámat. Kicsit szomorkás a hangulatom, máma. Kicsit forró
Kicsit szomorkás a hangulatom máma, s olyan szokatlan a boldogtalanság. Kicsit megrázom magam, ugye minden rendben van, újra emelt fővel nézek rá. Drága Attila, ne haragudj, hogy csak most jelentkezem. Végre sikerült Ausztriából átjönnünk ide, Torontóba. Ne hidd, hogy csak azért, mert 2 éve nem láttalak, már nem is emlékszem rád. Katinka! 4 éve már jó kis kanadai levegőt szív az orrán. Bár csak én is ott szívhatnék veled, és nem itt. Aki szavalni, énekelni, táncolni, muzsikálni tud, vagy artista számmal, paródiával akar fellépni, jelentkezzen a kerületéhez tartozó kis szervezeteknél. Első díj, utazás a Vitre, Helsinkibe. Ez az! Kedves Katinka, itt nálunk a gyárban éppen ebédidő volt, amikor döntő elhatározásra jutottam. Nem írhatom le, hogy mi, csak annyit, hogy az orrodon beszívott levegő gondolata adott erőt. Kérlek, írd meg végre a címedet. Ölellek, Attila. Nem, csókollak, Attila. Pista bácsi, Helsinki az nyugat-e? Nyugat. Már miért vágod ezt ilyen hirtelen rá, Misi bátyám? Szerintem inkább északnyugat. Kelet-nyugati ott van fönn. Baráti. Fele baráti. Helsinki északon van. Fiacskám, miért nem vagy az üzemi étkezdében? Palacsinta van. Nincs tikettem. Szereted a palacsintát? Gyere, én értelek. Látom, megérintett a politika. Helyes, Helsinki. Hát momentán még nyugat. De már komp jár át Leningrádba. Akkor kösz. A mai napon Banki Attila betanított munkás nyilvánosan megkérdezte, Helsinki nyugat-e. A munkások felettébb hosszasan vitatkoztak a kérdésen, amely során Forman István szakszervezeti bizalmi a csikkek tárolására alkalmazott tűzoltóvedret Gáspár Sándor TMK-s fejébe húzta. Az elhangzó szidalmak nem tartalmaztak a fennálló rend ellene izgatást. Ibolya csavargyár 4/4 alosztály dátum 2 fél kevert. Itt van. A győztesek kimennek Helsinkibe. Érted? Világifjúsági találkozó. Ez valami baromi nagy kis gyűlés, mi? Az nem érdekes. Helsinki nyugaton van. Kimegyünk és lefalcolunk. Semmi katonaság, ez nekik 3 év. Ez tuti? Benne van az újságban. Nem értünk semmihez. Hülyék vagyunk mindenhez. Tánczenekar! Kicsit szomorkás hangulatom máma, kicsit belém szállt a boldogtalanság. Kicsit megrázom magam, s ugye minden rendben van, újra már fővel nézek. Mit fogunk játszani? Szerzek kottákat. Hát nem tudom. Délután lemegyünk csak egy picit. Ne, tudod, hogy a Katinka miatt találkozzunk a tóbüfében. Te szóljál neki is. Jenci! Hallottad? Mit? Vít! Ki? Szakikám, álljon csak meg! Maga vitt valamit? Mi van a táskában? Köszönöm. Nyisd. Pista bá! Élj vele boldogan, áldásom rád, ő talán elvisel minden vitát. Én már távozom, ezt megúsztam szárazon, s bárhogy is számolom, egy cseppet se bánt. Most élek majd
Állatok? Fimasz. Ha? Van este kégli? Pardon. Ó, persze. A mosókonyába. És a sötét kamrába? Szia! Etelkának hívnak. Olga vagyok. Bambizunk. Isteni. Két bambit kérünk szívószállal. Mindjárt. Szerinted valami kaland? Adódik. Nyugi. Csak flegmán. Ez a lényeg. Ó, nyáron élni jó. Ilyenkor tele van minden szerelemmel. És csalódással. Enyém a lófarkas, tiéd a tuppíros. Fordítva. Akkor te szólítod le őket. Tiéd a lófarkas. Vigyázz, csak flegmán. Pardon, még nem találkoztunk. Nem ismerkedek. Én sem. Purábel Kuno, Kisztigánt. Már is lútbőrözök. Balerinának készülök. Terveimben csak is házas kapcsolat forog fenn. Látni vágynák, kisasszonyok, a legféltettebb kincsemet? Nem. Kérésük parancs. Júj, mi ez? Nem látod még ilyet? Miért van bársony körülötte? Valami drága cucc? Felbecsülhetetlen. Valami külföldi holmi. Kivehetem? És kiskegyet tudja, mi ez? Hát ez... Disznó! Bang! Pardon. Mi volt az? Júj! És én majdnem megfogtam. Ezek mégek voltak, nem is láttam őket. Ez amerikai cigi. Figyeld! Amerikai cigaretta. Csezd meg! Ez Chesterfield. Milyen férfias. Érzed? Azt mondják, kokain van benne. Az a Coca-Cola, ez ópiumos, a szex pedig pornó, a faterom mondta. Ott van a manci. Megcsal. Jártok? Mi szépet lát, Bajkon úr. Mancika, de megviccelt. Szólna Angélának, hogy ő is belenézhet a távcsövembe? Ha szólok neki, belenézhetek én is. Mi az, hogy Mancika? Magácska otthon is, hiszen csak 10 lépésre lakik tőlem, de az minden vágyom, hogy ő egyszer végre belekukucskáljon. Angéla, belenéznél Bajkon úr távcsövébe? Most nincs kedvem. Később nem lehet? Jó, pontosan hánykor? Szasztok! A kották! Szasz. Szeasz. Na, megdumáltátok? Benne vagyok. Ki fog énekelni? Attila. Miért pont ő? Ő akar minden áron kijutni a csajához. Én is ki akarok jutni innen. Ne üvölts! Mindig az énekes nyújja le a legjobb csajokat. Tehát 3 gitár, dob. Én gitározok. Én is. Kell egy dobos. Habsikály! Ha ez sikerül, én dobbantok Brazíliába, és 1 évig banánt zabálok egyfolytában. Csini baba neves felé, Csini baba szeres belé, te leszel az édes angyalom, őrző angyalom, életem egész. Csini, csini, becéklek, Csini, csini, teliek, ne haragudj, kérlek rám azért, mert egy csókodért elepedek én. Színes karton ruhán, csupa tarka bírán, hangod lágyan igéz, ellenállni nehéz, pesti lány vagy és kész. Szeretem a szemed színét, de nem tudom a Bajkon úr! Itt az alkalom, kérje le Angélát, ha már nem kérte fel. Fel? Le? Hová gondol, Mancika? Az én vonzalmam nem hullámvasút.
akarok! Honnan vegyek én most neked banán? Banán? Gyere, hosszú a hajad! Hol a borbélyhoz mész? Színes kardon ruhád, csupa-csupa tarka virág. 3-ig számolok. 3! Jó napot kívánok a kedves többtársaknak. Látom, jól telik, derűs hangulatban a műrepülő tekintés. De még nem ért véget! Nem tegeződnénk, Olgicska? Na, mit képzel itt már? Csak mert táncolta magával molesztálhat? De hát csak a tércsontjához értem hozzá, Olgicska. Jesszus Mária, a tércsontom. Mi maga, hentes? Én csak... Maga csak kezelje a lapátokat. Meg lesz. Mit csinál? Szeljük a habokat, Olga! Vágtassunk! Milyen a víz? Pancsolni vágyik, Olgicska? Na gyerünk, tegyen ki magáért, ha már csónakázni hívott. Simon bá, egy pillanatra. Mi van, Bertalan? Most nem lehetne? Mi? Ja, most ellenőrzésen vagyok. Na jó, akkor majd legközelebb. Viszlát. 11-kor zárom a kapukat. Viszlát. Fajtások! Meghoztam a direktívákat! Fajtások! Meghoztam a direktívákat! Fajtások! Meghoztam a direktívákat! Fajtások! Meghoztam a direktívákat! Te ki vagy? Ede vagyok. Hol vagyok? Mit gondolsz, hol vagy? Az úttörő stadionban. Maga kicsit eltévedt fiatalember. Maguk magyarok? Persze, hogy magyarok vagyunk, haver. De magyarországi magyarok? Ne izgulj, orvérzésig magyarok vagyunk. Nem ütötte meg magát Ede. Honnan tudja a nevem? Most mondta. Hol vagyok? Engem keresni fognak. Nyugi, haver, itt biztonságban vagy. Nyugodt vagyok. Jön értem az MHS, mint a vihar. Van egy cigitek? A dobosunk. Ne engedjük el. Hozna nekem 2 bambit és 2 minyont? 2. Csak nem. Meghívhatom? Már is hozom. Ede, te dobos vagy? Vicceltek. Kösz. Beveszünk a zenekarba. Jössz velünk a vitre? Nekem már mindegy. Amíg nem jönnek értem, megyek. Én megyek próbálni. A Manci. Elmegy a Manci. Pajtás. Kíváncsi lennék azokra a direktívákra, aminek kapcsán az ürügyén berepültél ide. Tessék, pajtás. Manci! Mancika! Elmegy? Moziba. És még rendbe kell hozni a frizurám. Moziba ezen a füllet nyári estén. A szikrába eltolják a mennyezetet. Mit szólna, ha... Teltházba megyek. És holnap? Holnap is moziba megyek. Akkor az utolsó mai pillantását elkaphatom. Na csak gyorsan. Maga művész? Reszket a hold a tóvizén, színezős lángot szór a fény. Ó, de sokszor jártam erre én, egyedül, titkon a szívem arra vár, hogy itt egyszer újra rád talál. de csak a kúnyos őszi szél hegedül. Hiszen ez rólunk szól, Katinkám. Az előtt itt, a tónál randevúztunk itt, a tónál álmodoztunk, holdfényes nyári éjszakán. Te meg én. Reszket a hold a tóvizén, színezős lángot szór a fény, most is csak erre járunk én. A tónál álmodoztunk, holdfényes nyári éjszakán. Próbálunk? Ki mit tud? Helsinki? Én figyelek? Attila, mondd, nincs neked külföldön élő rokonod? Nem, nincs. Egyáltalán nincs rokonom. Ismerősöd? Na mindegy. Majd utána nézünk.
Különben én is sokat szerepeltem. Nem mesélte a film. Én előadó művész voltam. Nem is olyan régen. Csak hát, a mozgalom. De Jenő azt mondta, hogy Simonba az AVH-nál, amikor itt a... Hazamenni nem kéne már, hiszen... Későre jár, a tó is alszik már, s a lomb közt most hűvös szél suhan. Egy sárgult levél, zizegve földet ér, s a csendben csak nézem szomorúan. Most egy árnyaltat, Mancika. Hú, ez jó. Ez nagyon árnyalt. Hú. Mindjárt, Edus, ne ficánkoljon már! Kösz. Aktot is vállal. Na, most már mennem kell. Rohan az idő, már oly rég együtt járunk. Valamire... Megint hozzám ér. Sötét van, alig látom. De érezni érez. Persze, hogy érzek, más se érzek, Olgicska. Vagy úgy akarja, hogy nevezzek tovább, ringani vágy. Tessék, leteszem. Jobb lesz, ha fölveszi és csobogunk kikötni. Mit hisz maga? Csak mert nyár van, jó levegő, meg hétvége. Én 3 műszakban vagyok. Miért paprikázódott fel Olgicska? Tám, mert azt találtam mondani, hogy jöjjön hozzám feleségül. Egy ilyen szőrös férfihoz. Ilyen pakumparttal. Süllyedünk. Dehogy, csak a víz emelkedik. Telihold lesz. Jön a dagály. Ám még tengerész is. Délután pedig azt mondta, boxoló volt. Személyigazolványokat, valamint jó estét. Ernestin, te vagy az? Simon, hogy mi itt? 12 éve nem... Hát te vagy a Jenőke. Ilyen kis boci csecsemő voltál, amikor... Gyere, adj egy puszit! A fiam haverja. Menj haza, de előbb Borvéhoz. Megrendülni látszol, Ernestin. Semmi. Csak rám rohantak az emlékek. Cirkálsz. Egy szatírt körözök a tó körül. Kabátos. Bőröndös. Nem körözünk együtt, Simon. Ahogy egykor. Langyos a nyomod, vagy forró. Emlékszel? Az. Megszédültünk, Simon. Olga, olyan erőben vagyok, hogy ezt a láncot is szét tudnám szakítani a puszta mellkasommal, ha igen mondala. Hadd lássam. Csókoljon meg elébb. Tán majd utána. Na lássuk, maga hős. Mutasson valamit, ha már ilyen ócska lett ez a kis estén. A karomra ne, Olgicska. Addig se tud rosszalkodni. Tudja, balerinának készülök. Az csak látszhat, hogy dundi vagyok. A hajamtól van. Ugyan. Olyan szép alakja van, mint egy spulninak. Maga meg egy faragatlan kis dobos. Nagy dobos. Hallotta? Dobos leszek, Tupirka. Megyek vitre. Közelebb ülhetek. Na, csak ne dúvatkodjon. Még csak nem régóta ismerem. Nem tudom, tudja-e? A női lélek érzékeny hangszer. Nem egy dob. Tupirka. Ismeri azt a dalt, hogy talán egy perc alatt? Ez dúdoltam egész álló nap. Talán egy perc alatt? Talán egy év alatt sikerül meghódítanom? Nem bírom tovább. Ede, kimondom. Tegeződjünk! Etelka! Talán egy perc alatt, talán egy év alatt sikerül meghódítanom. A rakott szoknyám! Mit csinált maga majom? Hogy nézek ki? Az egyszem ruhám!
A cigim elázik a Chesterfieldem! Megérdemli, hülye idióta, hentes. Olgicska, ne ússzon el! Fészket rakunk! Olyan furcsa ez az éjszaka. Nem gondolod, Attila? Neked? Neked miért furcsa? Én ilyenkor már rég aludni szoktam. De most valahogy nem tudok. Én se, Angéla. Látod, ilyen. Csak jön utána mindig 5 lépés távolságra. Sose közelebb. Mert azt nem lehet. Maga egy szent. Maga, Angéla, egy olyan, hogy én, hogy olyan nincs is. Maga egy olyan, hogy én most már csak 10 lépésről követem. Az összes 8-os srác szerelmes volt belém. Te meg csak Katinkát szúrtad ki magadnak. Beleléptem valamibe. Ne járkáljon, Bajkon úr. Álljon meg egy helyben. De akkor abban maradok, amibe beleléptem. Emiatt akartok indulni a Kimit tudon? Hogy utána menjél? Halkabban. Alig hallani magukat. Nem társalognának kissé hangosabban? 4 éve kaptál tőle levelet. Azt hiszed, hogy vár rád azóta is? Te ezt nem értheted. Tudod, mi az a szerelem? Tudom. Én is. Honnan tudod, hogy 4 éve írt? Hello, Shellő baby. Vitálót, segítsen! Vízbe esett, Olgicska. Eláztam, láthatja. Pocsékba ment a ruhám. Mit kusztál itt? Miért magázz? Tegezzen. Hiszen még előttünk az éjszaka. Van egy menő lemezem, magánál meghallgathatnánk. Ja, a portásnővel 3-asban. Menjen a fenébe. Porta? Kiskegyed, szintén rendész? Ez az én formám. Az előbb egy hentes, most meg egy kretén. Micsoda egy éjszaka. Hello? Külden egy lakatost! Könyörgöm! Elhagytál engem, Ernestina, amikor már majdnem letéptem a láncaimat. Ott hagytál. Nem akartam, hogy szétmenjetek Arankával a Jenőke miatt. Te csak a nőt láttad bennem, Simon. Halld be! Én benned a nőt? Ez képtelenség, Ernestin. De! Soha nem tudtál úgy rám nézni, mint a rajparancsnokodra. Te csak álmodoztál állandóan, én meg 48-ban szétvetés előtt álltam az energiáimmal. Pedig akkor éjjel gyengéd voltál. Patakokban folytak a könnyeink. Emlékszel? Hát, különös éjszaka volt. 2 oldalt lezártuk az egész Margit-szigetet. Hogy elkapjuk azt a feketéző bandát. Emlékszel, és olyan sötét volt, hogy nem is láttuk őket. Különös éjszaka volt, csak miénk volt a sziget, a sétányon senki se járt. Valahol lágy zene szólt, mi csak néztük a vizet, és mindkettőnk egy szóra várt. Aztán se szó, se beszéd, jöttél mind közelém, míg az ajkad a számhoz ér. Azóta úgy érzem én, most már várni is én, nékem érdemes volt élni ezért. Micsoda éjszaka volt, fények úsztak a Dunán, mint játékos papírhajó. Nem láttam más, csak a pont és a fények a Dunán, hogy így történt az első csók. Vigyázzat, hopp, tudok úszni, csak most nem jut az eszembe. Estét. Átszállót vagy vonalat? Hogy szólíthatom, szép asszony? Ittas? Nem érek rá, remízjárat vagyok. Hát áll itt előttem ebben a feszes egyenruhájában, azokon a szép, szőrös lábain. Fölébreszt ezen a
Virágillatú nyári estén, és akkor még a nevét sem tudhatom meg. Ha annyira érdekli, Terézia vagyok. Terike, hívhatom így ma éjjel, csak amíg együtt közlekedünk. Bánom is én, de a jegyét nem fogja elbiccelni. Van eszembe, mit gondol, hanem most látom csak, ahogy így jobban megnézem, Terike, hát kegyeden nincsen bugyi. Micsoda? Így, ahogy mondom. Le fogom szállítani. Nem bűn az. Nagy a hőség. Hát nincs abban semmi. Most az egyszer téved. Van rajtam. Na, kocincsunk egyet. Megáll az ész. Tudja, hol van? Persze. A Beszkárd egyik elektromos felsővezetékű viszonylatán. Kettesben magával. Na, az ijegységre. Üljön le, Terike. De ez tilos. Mit mondjak? Ami azt illeti, fárasztó meló ez. Egészségére, Terike. Látott már ilyet? Láttam. És tudja, hogy mi ez? Ne várja, hogy kimondjam. A legféltettebb kincsem. Minden férfi ezt szokta mondani. Malac! Pardon. Ne tessék engem provokálni. Azonnal váltsa meg a jegyét. Majd, ha rendesen föl lesz öltözve. Nézze, bevallom, hogy harisnya nincs rajtam, csak zokni a nagy meleg miatt. És följebb? Bugyi van rajtam. Sőt, melltartó is. És kombiné is, ha tudni akarja. Délbe vettem fel, emlékszem. Terike, én szeretnék, de nem tudok hinni magának. Sajnálom. Hát, ide figyeljen. Nekem még senki sem mondta, hogy hazudok, és magától sem tűröm el. Tessék! Ehhez mit szól? Ez csak valami trükk volt. Mi? Hogy trükk? Akarja, hogy a többit is megmutassam? Ha úgy érzi, hogy tartozik ennyivel az igazságnak, Terike, és belülről fakad? Belülről fakad. Hát, akkor nem bánom. Mutassa. Nem fordulok el. Bátran szembenézek vele. Erre legyen szava. Végállomás, reméz! Erike, mi csinál maga itt? Csak, én nem, csak az utas azt állította, hogy... Jába, minden nő kurva. Jó estét! Adjon egy dupla Johnny Walkert. Helyett mit? Mindegy, csak marjon. Kemény pohárban. Szilva. Zsaruk. Mutatvány. Miért van magán ez a lánc? Virtus. Nem sikerült. Nem. Van, aki levegye magáról? Egészen megszoktam. Nedvesnek látszik az akója. Megfázik. Maga valami erőművész. Boston Cézárja voltam. Igen, 100 kilós négereket küldtem padlóra. Boxoló. Hol van Boston? Marha messze. Volt egy sárga kedéllekem. Sofőrrel. 48-ban hazalátogattam. Margitnak hívnak. Csó.
tudja, mit Cézár. Feszítse szét azt a láncot. Gyerünk! Figyelem! Figyelem! Itt látható Boston Cézárja, aki páratlan erejével szétfeszíti a testére tekert acélláncot. Na, Nem fog menni. ne ezt mondja. Azt mondja, hogy megbírom csinálni. 100 kilós négereket vertem le a porba. Mik ezek a láncok azokhoz képest? Úgy van. Mik ezek? Vacak csónaklánc. Megbírom csinálni. Ez az! Figyelem! Figyelem! Most! Hiába nem megy. Eltörött valami bennem. Egy barom vagyok. El kellett volna mennem nekem is, amikor lehetett. Ha most kimehetne, hogy döntene? Viccel? Kijuthat, ha akar. Megint maga lehet Boston Cézárja. Hogyan? Hogyan? Itt van ez, aki mit tud. A győztes Helsinkibe megy. Onnan már csak ennyi, Boston. Helsinki az nyugat? Meg kell próbálnia. Csak 30 év a korhatár. De hát én már... talán... paróka? Ez az. Paróka. És maga? Én maradok. Én már nem megyek sehová. De addig magával leszek, ha akarja. Segítek. Jöjjön, leveszem ezt a láncot. Milyen kategória van még? Mi is kimennénk egy kicsit a Lajtántúra. A nejem azt mondta, torkig van már Szopotból. Minden nyáron Szopot. Vagy Szocsi, Ibusszal. Elzárni ezt a szörnyűséget. Megmondtam, édesfiam, itt nem bömböltetheted a szabad Európát. Ez nem is a szabad Európa, Manyika. Ez Luxemburg, ez szólhat. De nem nálam. Azonnal kapcsolt ki. Tessék kikapcsolni. Elsőjétől szedd a holmidat. Fölmondok. De az holnap van, Manyika. Hál' Istennek. Kedves Katinka, rendben mennek a dolgok. Mennek a dolgok rendben. Nagyon-nagyon hiányzol. Én itt szinte érzem, szívom azt a levegőt, amiről most nem írhatok, de kapcsolatban van veled. Ez a 100. el nem küldött levelem. Miért nem írod már meg végre a címedet? Ölellek, csókollak, imádlak. Valami úgy ég ideben, tavaszi láng gyújt szívemen, szememben lázas fények lángolva égnek, sodor az ár, ideje már, boldogság nekem is jár. Valaki kell nekem is, aki csak az enyém, aki társ egy hosszú életen át. Értem bármire kész, és ha bárhova néz, mindig és mindenhol csak engem lát. Valaki kell nekem is, aki mellettem áll, aki jóban, rosszban mindig enyém, kinek hallgatom
okos gondolatát, már a két szemében nézve értem én. Aki úgy, ahogy én, sokat élt egyedül, aki mindig magányos úton jár. Aki úgy, ahogy én, olyan végtelenül, egész életében társra vár. Valaki kell nekem is, aki hozzám való, kit a sors is nékem rendelt talán. És ha él valahol, addig járok, s kutatom én, míg a szívem egyszer majd csak rátalál. Próbálnunk kellene, srácok. Így nem jutunk ki a... Hová? Csókolom, Margitka. Magáz nyugodtan. Milyen kategória? Tánczenekar. Az lehet. Az erőművésszel foglalt. Mi a nevük? Félix és a 3 bonyolult. Még nincs nevünk. Tényleg miért nincs? Legyünk MHS. Fölkarolnának. Valami építő kellene. Üstökös? Félix és a pajtások. Miért kezded mindig úgy, hogy Félix és a... Cliff Richard on the Shadows, ez a menő. De én találtam ki az egészet. És akkor mi van? Attól még lehet bárki banda vezető. Például én. Bejöhetünk. Próbáltok? Tupirka. Na, náhogy próbálunk megegyezni a nevünkben. Esetleg nem kell vokál? Csak tessék, szálljatok be. Dodi, meg kell nézzétek. Olgával mutatunk valamit. Nektek kell vokál. Gyerünk, Etus. Csak félig lenne meg az, ami nincs. Nekem a fél szívem egy maga kincs. Csak félig törődne úgy a sorsunkkal, mint ahogy én. Szavamra mondom, minden gondom elfelejteném. Csak félig lenne meg az, ami kell. A többi jönne már szépszerűvel. Ha egyszer szeretne engem úgy teljes szívvel, egyszerre meg lenne minden, ami kell. Tupirka! Téged megkoreografáltak? Hát, meg. Ki volt az? Nincs még egy gitárunk se. Legfontosabb az akkordgitár. A basszgitár. Gyerekek, a dobok. Először dobot kell szerezni. De az a legdrágább. Egy szólógitár az olcsó. A basszgitár a lényeg. Engem kerestek? Normális zene. Apuka, miért kerestük volna? Probléma van, nem? Gyerekek, eljött hozzátok a csavargyári Furman bácsi, hogy az szakszervezet patronálását becsavarja. Táska rádió, mindig hallgatom, hogy szól az én dalom. Ez a zene fekszik nekem, jaj, nagyon. Attila! Ez a levél a postaládában volt. A magáé. Mi ez? Honnan jöhetett? Mi? Kanada. Katinkám, hát írtál 4 év után. Hé, Manyi néni, ezt fölbontották! Még szép. Drága Attila, hosszú évek után jelentkezem, remélve, hogy nem felejtettél el. Ismét kopogtatok a szíved kapuján. Azt hallottam, hogy lesz nálatok egy vetélkedő, amit ha megnyersz, Helsinkibe utazhatsz. Remélem, hogy hamarosan magamhoz szoríthatlak, és az autónkban ülve megcsodálhatjuk az óceánt, kezünkben egy-egy üveg Pepsi Coca-Colával, és együtt élvezzük az édes életet. Ez elképesztő.
Megérezte, hogy megyek. Ülünk az autónkban, isszuk a Pepsi Coca-Colát, nézzük az óceánt. Ez csodálatos! Dolce Vita, Katinkám. Halihó, Attila! Szia! Mi van? Kirúgott a főbérlőm. De levelet kaptam Katinkától. Nem vagy éhes? Nem eszünk meg egy adag majonézes krumplit a Marx téren? A bistróban. Tudod, milyen úgy levelezni, hogy igazán nem írhatod meg azt, amit szeretnél? Hogy folyton arra kell gondolnod, hogy valami BMS a nyálát csorgatja, miközben olvassa a becézéseidet. Hát, nem kell olyanokat írni. Helsinkiben vár. Már tudom, melyik gépre kell szállni, és azt is, hogy mennyibe kerül a jegy. Nagyszerű. De hogy pontosan mikor, azt majd később írja meg. Ha, megnyerjük. És milyen címre fogja küldeni? Egyáltalán hol fogsz ma éjszaka aludni? Meleg van. Talán a tóparton. Gyere hozzánk. A kert végében ott a papa szerszámos kamrája. Van benne egy sezdony is. Hát? Én szívesen mennék a makamrába, ha Attilának kényelmetlen a papa sezlonya. Egyben felajánlom szerény félkomfortos társbérletemet, korlátozott konyha használattal. Bajkon úr, honnan tudta, hogy itt vagyok? Megint követett? Most kivételesen maguk jöttek utánam. Én mindig itt fogyasztok. Ez a magányos szívek bistrója. Ó. Nézzenek körül. Csak maguk ülnek kettesben. Aki megért, senki sincs talán, te szeres legalább. Mi ez az egész? Mi folyik itt? Ez a krumplis tésztakeringő minden esti ösztánc. Este felé, rám tör a magán, te szeres legalább. Kinek is kell egy tüskés, bolondos figura, ki a szívét letagadja, s nincs bájos mosolya, mi lesz velem? Oly nagy a világ, fogjunk össze, te szeress legalább. Kinek is kell egy tüskés, bolondos figura, ki a szívét letagadja, s nincs bájos mosolya, mi lesz velem? Oly nagy a világ, fogjunk össze, te szeress legalább. Fogjunk össze, te szeress legalább. $40 vettem a tangón. Ezt? Megérte? Béla, le tudjuk ezt játszani? A francba sehol nem tudom meghallgatni. Hát a fateronnál. A fateromnál? Méri lút?
Susu mennyország, oh, szerelem. Jaj, sírok, szipogok én sokat, könnyem csillan, egyedül árván, és már is kacagok én, ha csak léptet koppan. Zörög az ár, gúzsik a szár, sűrű csalódás, oh, szerelem. Egyéb megoldás, nincs más a szívemben. Úgy kérlek, gyere, siess, szeress, együtt nevet ránk. Susu bolondság, susu mennyország. Susu bolondság? Mit csinálsz? Steppelek. Kiszálltál a zenekarból? 2 kategóriában indulok. Susu bolondság. Te meg mit rázod magad? Mi ez? Steppel. Micsoda? Állj! Állj! Állj már, meg te! Miért áll tilos? Ez tilos. Amit te művelsz, fiacskám, Stepp címén, az felháborító botrány. Úgy rázod a lábad, mint az akasztott ember. Hát még ez a nyávogás. Susu meg dubi-dubi. Hogy lehet erre steppelni? Na majd én mutatok valamit. Add ide azt a pálcát. Tessék. Fogd egy sétapálcát, és légy vidám. Kös a nyakkendődből csokrot komát. Ha mellényed is pepita, szíved már ismeri a Dixieland szertelen ritmusát. Kér a nagypapától egy lapcipőt, lopj el nagymamától mindent, mit kinőtt, és így eleresztve járja régi jazzre Charleston, mert ma ez a sik. A francba, hát magának kéne indulni, aki mit tudon. Tisztára egy Fred Astaire. Apka, hát ez baró! Erről lenne szó, fiacskám. Figyelj, Félix, a döntőt közvetíti a tévé. Muszáj eljátszanunk a reszket a holdat. Hagyjál lógva a holdaddal. Nyomjuk a csini babát. Ez az! Hagyd már abba! Én hagyjam abba? Inkább ti kezdenétek el. Na, én megyek. Etelka. És az ágya alatt megtaláltuk. Jó reggelt, Bajkon úr! Elvinném a bőröndömet, amit magánál helyeztem el. Tessék, Mancika. Mi az, le sem feküdt? Észlelnem kellett az éjjel. Kellett? De hát mit néz folyton azokon a csillagokon? Hát ott maradnak azok akkor is, ha nem vigyáz rájuk. Mi történt? Elutazik? Mancika. Jaj, Bajkon úr! Olyan nagy a világ. Tegnap moziban voltunk Angélával. Mi szépet láttak? Nem szépet, Bajkon úr, hanem édeset. A Dolce Vitát. Döntöttem, Bajkon úr. Én úgy akarok élni, mint azok az emberek ott a filmben. Diszidálni tetszik? Micsoda kalapokat, micsoda ruhákat hordtak. És volt benne egy svéd nő. Gyönyörű. Belesétált mezitláb egy szökőkútba. Ezért itthon lelőnének. Angéla, ő is magával tart? Angéla, megnyugodhat, ő marad. Mi vár itt rám? Férj, gyerek, elhízás. Engem virággal dobáljanak, és fotózzanak, meg bámuljanak, meg kényeztessenek, meg imádjanak. Tetszett kapni útlevelet? Na, megyek, viszlát, Bajkon úr. A házi úrnak annak meg üzenem, hogy betömheti a lyukat a fürdőszoba ajtaján. Ezt talán mellőzöm közölni. Még lehet, hogy visszajön, Mancika. Ide? Soha. 31, 32.
Na, mi van, Boston Cézárja? Fel, 1-2. Nem én akarok kijutni innen, hanem maga. Na, gyerünk. 1-2. Mi lesz? I'm alright. Come in, boxos. Szétverem a pofád! Jaj, édes Margitka, ne haragudjon! Ó, durva barom. Azt álmodtam, kiszámolnak éppen. Soha többet, bocsásson meg. Igyon egy kortyot. Jó, kaptam ennél különbet is már. Meg se kottyan. Gyerünk, fusson 50 kört. Csak 50-et? Már is rohanok. 1. Mit fogtok játszani? Én a reszket a holdat. A többiek nem tudom mit. Dodi, mi a baj? Nincs meg a dobverőm. Végünk van. Én vagyok a konferencié. Te vagy a zenekarvezető. Eltaláltam? Miről van szó? Mi a nevetek, gyerekek? Ez még nem eldöntött. Tud valami húzós nevet? The Shroff. Ez a nevünk. Mi? Ez a nevünk? A csavargyári patronálás miatt. Shroff. Bár én inkább javasolnám a kutyaütők nevet. És milyen számot adtok elő? A múlt heti lottószámokat. Kisfiam, ezzel a nyegle magaviselettel megütheti a bokáját. Na, nem mondja. Az erőmű után jöttök. Akkor köszönjük szépen! Maradj nyugton, nem te vagy a zsűri. Én ez a nyávogás neked talán tetszik. Maradj! Öljön már! Így. Gondolja, hogy ettől 30 alattinak látszom? Messziről. Milyen messziről? Várjon. Innen olyan jó 40-es. Onnan? 45. Várjon, messzebb megyek. Na hát, Cézár, ez fantasztikus! Mi van? Nem értem! Innen olyan, mint egy ipari tanuló! Mit képzel, Fater, hol van? Ez nem a Fradi pálya. Mit ordít? A beteg gyógyuljon meg tőle. Bravo, bravo! Várjuk a zsűri döntését. A kodái hagyományos asszonykórus közvetlen gyökerű, Bartóki kontyalávalói egyvelege, meggyőzői hangzása, szuverén népiessége, a népművészet gyöngyszeme. Tovább jutottak. Most következik a tinci-tánci tánc kategóriában. Következik a csinos echo vokál. Évek óta ismerem kis apukát, meg a Pisti fiát, el kell mondanom hát. Mikor kisgyerek volt, Pistike foglalkoztak vele, s rá is szóltak néha a tetes, nevetve mondták, hogy ez gézengúz, akit a papa-mama kézen húz, és aki éjjel-nappal azzal nyúz, hogy övé egyedül ma a legjobb csúszni. Jól ennél, szólt néki apuka, ha jól ennél, de többet nem is mondott, ó ennél, annyit szólt még, hogy rossz
hiszed? Ezek férfiak! Hol a műsorvezető? Botrány! Bocsánat, hölgyeim. Zenei alábejátszással állj! Mi történt? Meghóvokál. Maguk férfiak, vagy nők? Kikérjük magunknak. Mit? A gyanúsítást. Melyik gyanúsítást, hogy férfi vagy, hogy nő? Mind a kettőt. Mi versenyzők vagyunk. A kiírásban nem volt szó nemi kiközösítésről. Csúnya zsűri. Maguk folytatólagos, pornografikus, botrányokozók! Ne avatkozzunk bele, kérem, a műsorba. Mi? Maga ezt a provokációt műsornak nevezi? Zsűri drága, tovább jutottunk, vagy nem? Nem kellemes itt ácsorogni egy szál bugyiban. Próbáltak már tűsarkú cipőben egyensúlyozni ennyi ideig? Az Echo Vokál. Profilidegen a világifjúsági találkozó univerzumától. Puder, politika. Majdé. Gyerünk, lányok. Már is pirik-pereg a műsor tovább. Következik Cézár, erőművész, egyéb kategória. Na, vigyázzon. Ne menjen a szélére. Maradjon hátul. Kiszúrják a barokkát. A mikrofon. Hát fel kell Tisztelt közönség! Itt látható ez a kizárólag svéd acélból készült lánc. Ezt fogja Boston Cézárja a mellkasával szétpattintani. Maga segéd érti. Nekem kellett volna felkonferálnom a számot. Önző. Sajnálja, hogy egy kis fény rám is esik. Ez nem dizőszám. Maradjon a szerepében. Gyönyörű a parokkája. A karomra ne! Margitka, mit csinál? Ezt még megbánja. Most szabadulj ki, Bostonka. Ezt én találtam ki. Hiú majom. Hülye kurva. Szabadulj ki! Adjanak a hazánknak! Szívfogod! Hajrá, magyarok! Veszíts! Ilyen Cézár! Hurrá! Ilyen Cézár! Hurrá! Akkor lássuk a zsűri döntését. A lánc tovább jutott. A versenyző sajnos nem. Hát sajnos. Köszönjük. Színpadra! Gyorsan! Rock and roll kell! Az nyugtat! Gyerünk! Ne pörögjön már! Még nem döntöttünk. Mit nem döntöttek? Hogy mit adunk elő a repertoárunkból. Most azonnal bementek a színpadra és játszotok! A pöcsünkkel. Gyerünk! Levett a lábamról. Dodi, hoztam verőket. Tupilka! Ezek hadverők! Dob vagy hab. Verjed, drága Dodi. Annyira szeretlek. Ó, hogy az... csak csajok ne lennének. Csend! Rend! Nyugalom! Nem nyugszunk! Kieresztettük a gőzt, igaz? Hát azt akarják, hogy elvegyék tőlünk a bizalmas belénkvetést? Azt akarják, hogy a szomszédos több seledezzen? Szégyellem magam! Hát nem jelenik meg maguknak a vitt szelleme? Na, azért folytathatjuk. És végül a tömbselejtező utolsó száma következik, a Tinci-tánci zenekar kategória. Egy tehetséges együttes a kerületből, a nevük Schraff.
Megkérdezném a zenekarvezetőt, mit fogunk hallani. A büfében látta meg őt? Micsoda? Azt a ritmusdáridósat játszátok? Különben megyünk haza? Mit? A táskarádiót. Úgy van. Táskarádió, ritmusdáridó, hey-ho. Ne álljatok elém. Na, gyerünk. Gyerünk, csavargyárjak! Ami kutyán kölyke. A táskarádió, mindig hallgatom, hogy szól az én dalom. Ez a zene fekszik nekem, jaj, nagyon. A táskarádió, folyton nyaggatom, nem kell a csend nekem. Gyere kiabálni most egy jót velem. Verjed, Dodi! Nyáron élni jó, nincs egy perc nyugtom, mert érzem minden táncra csábító. Táska rádió, ritmus dáridó, hey ho, oly kámító. Gyere kiabálni, nyáron élni jó. Katinka. Mi történt? Angéla. Mit keresel itt? Nem emlékszel? Nem. Semmire sem. Fáj a fejem. Mi történt tegnap? Megünnepeltük, hogy tovább jutottatok. Aztán? Semmi. Rádiót hallgattunk. Én elálmosodtam. És most alszunk. Továbbítottunk. Én azt hittem, álmodtam. Az apám. Csókolom. Azaz jó estét. Az a helyzet, apuka, hogy... Angéla, hát utolélt az a híres szerelem. Angéla, Angéla, beleszédül mindenem, és fénybe fordulnak az árnyak, mert már karjaimban látlak. Angéla, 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 kicsi angyalkám. Hogy képzeled ezt, lányom? Ki ez a fiatal ember? Ki maga? Ő a barátom, nincs lakása is. Micsoda dolog ez? Manapság egy lánynak a legfőbb értéke az hűzessége. Te meg itt hempergőzöl a satum és a kézifurdancsom társaságában egy idegennel. És eltűnik a gyalom, amit nagyapától kaptam. Csókolom. Anyuka. Angéla, hát utolért az a híres szerelem. Angéla, Angéla, beleszél mindenem, És fénybe fordulnak az árnyak, mert már karjaimban látlak. Angéla, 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 kicsi angyalkám. Angéla, kicsi angyalkám. De jó fejszüleid vannak.
Fiacskám, 10 perc múlva ne találjalak itt. Lécikém, egy bimbumos kávé. Drága, legyen olyan kedves, adjon valamit, ami nem bambi. Mi ez a búskomor társaság? Az egész tömb rólatok beszél. Mi van? A habverők. Belekomplikáltak az Etelka habverői a győzelembe. Egy szót sem értek. Félix azt állítja, hogy a habverők miatt jutottunk tovább. Azt hitték, hogy komikus szám vagyunk. Tupirka, mit tettél? A nők mindent túl mahinálnak. Nem marháskodjatok, ott vagytok a döntőben. És ez a lényeg. Igen, tovább jutottunk. Megyünk Helsinkibe. Mivel megyünk? Repülővel? Vonattal? Busszal? Iribusszal! Dehogy is. Trollibusszal. Attila, jött egy leveled. Mi? Drága Attila, itt állok a csodálatos Niagara vízesésnél, és nézem, hogy zuhan ez a tömérdek víz, és beleképzellek, ahogy te is itt vagy velem. Te egy Coca-Colát, én egy Pepsit iszom, és élvezzük. Katinkám, megyek. Édes élet megy a Most már télen. biztos. Azt meg kell nézni. Attila, te nem jössz? Kár, hogy nem beszél magyarul. Figyeld, micsoda nő, a másik meg a masszonyám. Perecet. Ki szólt? Apám, ezek aztán élnek. Micsoda nő? Ott ilyen is van? Itt meg! Építőtábor van. Meg grízes tészta. Meg klódgatya. Ez a nő kicsit hasonlít a Mancira. Manci, a rohadt életbe. Az édes életbe! Úgy van. Nem akarok itt megrohadni! Kús, rohadj meg máshol! Anyád. Perecet! Ki szólt? Az anyukátokkal játszatok azzal? Azt hiszitek, nem tudom, hogy csak a svéd tejcsárdáért vagytok itt? Perecet, gyorsan! Melyik volt az? Hívjam a rendőrt? Miért? Maga nem az? Dolce Vita. Dodi. Marcello, where are you? Where did it go for that milk? Anita! Gyere ide, vagy én megyek! Úgy van, menjünk! Le lesz állítva a vetítés! Gyorsan, leállítják. Marcello, come here. Hurry up. Anita, jövök! Gyere ide! Anita! Jövök én is! Gyerünk a De segítségbe! Vali! Anita! Nekünk szombaton a döntő játszanunk kell! El ne kapjanak! Nem lehet kihagyni! Gyerünk! Susú bolondság, és készre szedelem, sőt csalódás, egyéb megoldás. Susú mennyország, szerelem, nincs más a szívem. Susú bolondság, szerelem, egyéb megoldás, sőt csalódás, nincs más a szívem. Kérlek, gyere, siess, szeres, nincs a banánfám. Susú bolondság, susú mennyország. Édes Anita. Édes élet. Hagyjál békén. Vagy már egy Édes Anita. Mi folyik itt? Csókolom! Nem tetszik megismerni? Jencike, mit művelsz itt éjjel? Ő az. Jenőke, te vagy az? Gyere, hadd lássalak. Nem emlékszel rám? Adj egy puszit Ernestina néninek. Na, adj már egy puszit. Nem mesélt apád róla? Mit csináltok itt, gyerekek? 12 óra van. Csak nem betörtetek. Próbálnánk. Készülünk a Ki mit tudra. Ilyen tánczenekar. Ki mit tud? Hallottam már róla. De helyesek vagytok.
Merre van a mellékhelység? Arra. Mindjárt jövök. Várjatok meg. Addig ne kezdjétek. Jenő, keresztanyád fakabát. Hülyék vagytok, azt se tudom, ki ez a spiné. Na, fiatalok, hogy megy a gyakorlás? Moziba voltunk apáddal, de most már haza kell jönnöd. Nem vagy éhes? Banánt, anyuka. Jenő, nem vagy te majom? Éhség? Látszik, hogy nem voltál előadóművér soha. A próbák alatt az ember nem érez éhséget. Na most ide, mit érzel? Ernestin, a Tömő utcából. Te vagy az? Aranka, a Varga cukrász kislánya, ahová annyit jártunk fagyizni, ugye, Simon? Jenő, menj haza! A többiekben Borbéhoz. Vége a próbának. Tisztelt Béla! Jó éjszakát! Micsoda véletlen, hogy pont ebbe a körzetbe vagy szolgálatba. Engem hol ide, hol oda hány a közbiztonság. Te látom, őrzöd a családi tűzhelyet. A Jenőke is ki mit tudra jár. Megállapodás volt, hogy eltűnik az életedből. Cserébe én elnézem neked azt a kis botlásodat. Erre fel! Jaj, lányok, csak nem kezdünk el drámázni. Ígyünk meg egy stampedli kaffelikört. Béla, hol van? Ígyunk. Mit láttatok a moziban? Az édes életet. Dolce Vita. Egy förmedvény. Nem is értem, amióta játsszák, minden kizökket a megszokott medréből. Az egész város megveszett. Én betiltanám. Akkor egészségünkre! Jó vélem át egy éjszakát, Pest megér egy estet, ránk kacsintja minden ház az ablakát, Pest megér egy estet, és balladunk kis Óbudai utca körén, s a sziget fölén, s a hídok tövén, 100 kis kolcsogál a Duna vízén, csillagfény, és ráadásul én, s hogyha mindez túl kevésnek hatlatán, ez csupán a kezdet. Látni fogja már az első csók után, hogy Pest megér egy estet. Pest megér egy estet. Elhoztad a habverőket? Mi? Meg vagy húzat? Nem cukrász vagyok, hanem dobos. Attila! Ede nem hozta el a habverőket. Még el lehet érte küldeni valakit. Hülyét akartok csinálni belőlem? Nem hülyét, hanem győztest. Engedjenek már nap... Fiúk, nem láthatok Margitot a 2 percén lépcsőházban? Ők már kiestek, apuka. Nem az a láncos fickó kell, hanem a Margit. Ha látjátok, mondjátok, hogy jöjjön gyorsan az alaksori öltözőbe. Itt a dobod. Versező? Nem kérem, néző vagyok. A szomszédék Gyurikája fog szavalni. Nem érek rá Gyurikára. Jöjjön velem az alaksorba. De hát én nem csináltam semmit. Ez meg is látszik magán. Most fog. Több érdek. Na, ne ellenkezzen. Gyerünk, Olgás! Kérem, Olgás! segítség! Ez nem az 50-es évek. Eltalálta. Ez a 60-as évek. Na, jöjjön már. És a Gyurika? Csönd, befelé. Dodi! Szia, Jenő. Dodi! Szia, Feri. Egész éjjel nem aludtam. Üdvözlöm. Annyira izgultam. Még szép. Én is ott voltam. Nem emlékszel? Szia, Attila. Jöttünk buzdítani, bár én Bachért jobban rajongok. Nem is tudtam, hogy jártok. Á, csak nem akartam, hogy folyton mögöttem jöjjön. Beszélnem kell veled. Angéla? Mi van? El kell mondanom, mert még ki tudja. Talán még meg is nyerhetitek a döntőt. Talán. Ez tuti. Persze, de ha tényleg, előtte még be kell vallanom, hogy én írtam Katinka leveleit. Micsoda? A Katinka leveleit te írtad? Én írtam mindet, az elsőt is, 4 évvel ezelőtt. Ezt most találod ki? Együtt isszuk a Coca-Colánkat, a Niagara zuhog. Mi ez az egész? Susú bolondság. Nagy hülye vagy, Attila.
Akkor is kimegyek. Visszajött a Manci. Mi van veled? A tévénél vagyok. A csehszlovák kísérleti adás tartalékbemondója vagyok, fizetés nélküli Szabin. És hazajöttem. Mancika! Ó, Bajkon úr, nem tenné be a ruhatárba a bőröndömet? Boldogan! Édes Angélám. Margit! Mi van? Simon már nagyon keresi magát. Gyorsan, jöjjön. Margitka, az ég küldte magát ide. Álljon oda! Hölgyeim, az asszonykórus egyik tagja megbetegedett, pedig biztos győztesek a kategóriában, és utazhatnának ki a vitre. Te mit keresel itt? Én? Csak a Margitkát. Te csak a zenekarral törődjél. Menjetek, hangoljatok, dúdoljatok, és főleg menjetek Borbéhoz. Menj ma, menj ma! Csukd már be! Egy talhuzat vagy szétmer a fejem. Melyik szám vagy? Én csak láttam az ajtón. Tánczenekar amúgy. Mész Helsinkibe, nem? Akkor te a Banco Dixielandből vagy. Lássuk csak. Mik ezek a ruhák? A nyerteseké. A magyar delegáció formaruhái. De hát a verseny. Még csak most kezdődik a döntő. Ne bosszantsál! Levették a méretedet. Nem szóltak, hogy mész a vitre? Helsinkibe! Hármójuk közül, akire jó rozika csizmája, az megy a színpadra. Kezdjük. Jöjjön. Ha. Ha. Nyomja már! Kicsi, nem megy fel. Nyomja! Hogy élhet valaki ekkora lábon. Hát ez nem megy. Következőt. Szadista. Betök! Ez pont jó. Mutassa, hadd nézem. Hát, leesik a lábáról. Kitömöm vattával. Majd megmondom én, hogy mit tömjön ki vattával. Elmehet. Jöjjön, Margitka. De Simon bá, én nem akarok. Hát, Margitka, hát szoktam én. Tönkre akar tenni. Mehet neki nyugatra. Ez több, mint több érdek. Vegye föl. Ezt meghoztuk. Most kezd a rivális zenekar. Akkor nem sokára mi jövünk. Attila, meg kellene dumálnunk, hogy mit játszunk. Csini baba. Csini baba. Csini baba, neves felém. Csini baba, szeress belém. Te leszel az édes angyalom, őrző angyalom, életem legény. Csini baba, becézlek én. Csini baba, te légyen én. Ne haragudj, kérlek rám azért, mert egy csókodért ellehetek én.
Francba, átvertek. Csupa-csupa tarka világ, hangod már, de még ízellem állni, nehéz pesti lány vagy és kész. Szeretem a szemed színét, de nem tudom a neved sem én. Csini baba, úgy szeretlek, én Csini nevezlek, én Csini baba, légy hát az Csini, légy hát az Csini, légy hát az enyém. A Csini babát ne játsszuk. Szerintem se. Végre egyetértünk, hogy mit ne játszunk. Nem tudom, hogy felmenjünk egyáltalán. Ez nem a Margit? Hajna! Margitka, mi történt magával? Érika, fekete cseresznye, viszek a babám. Jöjjön, jöjjön! Ezt megkancafüléztük. Fiúk, nem sokára ti jöttök. Simon bá, megy a zenekar Helsinkibe? Azt én honnan tudnám, fiam? Az a szép ebben a versenyben, hogy bárki nyerhet. Bár csak most lehetnék fiatal. Bárki nyerhet. Igen. De azért ezt mégsem bízzák a véletlenre. De te sem a világ ifjúságával akartál találkozni ott, Helsinkiben? Igazítsd meg, Ajad, van fésűd? Van fésűm. Mondja Béla, mi ez a pangás? Tévézik az egész város. Vagy aki mit tud, döntője. Imbecilitás. 40ért. Értitek? Más voltatokban. Gyerünk, menjünk innen a fenébe. Végre. Gyerünk. Te, van egy cigid? Ja. Kösz. Hát megvan. Kegyed? Maga szoknyavadász. Terike. Igen. Keresem azóta szüntelenül. Nézze meg, szőrtelenítettem. Kár, úgy volt szép. Látja, itt van mindenem. Elköltöztem hazulról. Hát magának megvan-e még, amit akkor mutatott? A legféltettebb kincsem? Amit így hív. Rájöttem, hogy mi az. No csak, ez figyelemre méltó. Sztálin mutatója a ledöntött szobráról. Kivehetem? De óvatosan, 5 évenben van. Én főzök magának. Sütni is tudok. Nem vagyok egy perspektívikus egzisztencia, Teréz. Tudja, én megdobáltam gyerekként Horthyt, aztán ifjúkoromban Szálasit, aztán megdobáltam Rákosit, és most ezt a Kádárt készülök. Én várni fogok magára. Akkor is, ha becsukják. Simon bá, egy pillanatra. Mi van, Bertalan? Most. Nem lehetne? Mi? Ahogy régen. Tudja. Nem csinálom. Csak egy kicsi. Felnőtt ember már maga, nem?
Imádok élni, imádok nyári estén csillagokra nézni. De jó, hogy élek. Imádok adni, imádok kapni, imádok önfeledten boldogan kacagni. La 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 la, la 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 la, de szép az élet. Imádom azt, ha csókot adsz, imádom, hogyha reszket ajka dajka mond. Ha szól a jazz, imádom ezt, ezerszer el kell mondanom. Imádok élni, imádok élni, imádok bátor szívvel semmitől se félni. Várni te rád, vigyázni rád, szeretni téged. La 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 la, la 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 la, de jó, hogy élek. Imádok élni, imádok élni, imádok nyári estén csillagokra nézni. La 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 la, la la la, de jó, hogy élek. Imádok adni, imádok kapni, imádok önfeledten boldogan kacagni. La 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 la, la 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 la, de szép az élet. Imádom azt, ha csókot adsz, imádom, hogyha reszket ajka dajka mond. Ha szól a jazz, imádom ezt, ezerszer el kell mondanom. Imádok élni, imádok élni, imádok bátor szívvel semmitől se félni. Várni te rád, vigyázni rád, szeretni téged. Imádok élni, Imádok élni, imádok nyári estén csillagokra nézni. La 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 la, la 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 la, de jó, hogy élek. imádok adni, imádok kapni, imádok önfeledten boldogan kacagni. La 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 la, la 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 la, de szép az élet. La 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 la, la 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 la, de szép az élet. De jó, hogy élek.